ezekbe a kis füzetekbe. Ez azt jelenti a jövőben, hogy nem igazán jelent új dolgot, mert tulajdonképpen évek óta ezt csináljuk itt az Opusba, hogy az európai jazz színe javát idehozok erre a színpadra. De mostantól, ha ilyen jelet látnak itt egy koncert kapcsán, akkor ezt kell különös figyelemmel kezeljék ezt a koncertet, mert ez azt jelenti számunkra, hogy ez egy olyan dolog, amit mindenképpen megmutatni valónak, meghallgatni valónak ítélünk itt az európai színtérről. A második dolog az, hogy most már tavaly elkezdtük, de szerintem mondhatom nyugodtan, hogy idén rendszeres jelleggel fogunk streamelni koncerteket élőben innen az Opusból, és ez a mai este is ilyen. Tehát, hogyha előfordul, hogy nem tudnak eljönni, a jövőben egyre gyakrabban lesz lehetőségük akár otthon az internetről megnézni a koncertjeinket. A harmadik dolog pedig, amit mindenképpen nagy örömmel szeretnék bejelenteni, hogy ismét egy olyan zenekar koncertjét hallatják itt ma este, akivel a BMC lemezkiadó felvételt készített. Ezt mondhatom múlt időben, mert ezen a héten ennek a lemeznek a felvétele megtörtént. A dobos vezetésével fennálló zenekar Dejan Terzic a számunkra egy nagyon régi, kedves, visszajáró vendég. Nem csak a klubban, rengeteg koncerten játszott már itt. Tényleg szerintem közel, szerintem 10-en túl van ezeknek a koncertek a száma. De a lemez felvételeket tekintve, és most kiszámoltuk gyorsan, hogy ez az 5. lemez felvétele. Kétszer volt egy Hans Lüdemann vezette trióban, ő volt a dobos, aki ezzel a Rooms nevű trióval két lemezt adtunk ki, aztán volt egy német-francia oktet, aminek egy Trans Europe Express nevezető oktet, aminek a lemeze most tavasszal jönik meg, és még egy kiadott lemez, amely ugyanez a zenekar, a Melanoia névvel hallgató kvartett, egy francia vonós négyessel, az pedig tavaly jelent meg. A mostani, hát még a Dejanról annyit szeretnék elmondani, hogy még Jugoszláviába született, és először Németországba költözött, nagyon sokáig zenélt. 2014-ben ő lett Németországban a legjobb dobos, és aztán elment Svájcba, ott is például ez a lemez, amit mi kiadtunk, az ott született, és utána most újra Berlinben él. És ez a Melanoia nevű zenekar 2012 óta létezik, ez azzal a lemezzel, amit együtt kiadtunk, ez a mostani lesz majd a 4. lemeze. Egy nagyon népszerű zenészről beszélhetünk, aki az egész európai szintéren nagyon ismert. Volt egy underground nevű zenekar, az a évekig nagyon sokáig turnézott, főleg ilyen balkán jazzt játszottak, az nagyon népszerű volt, de számos egyéb zenekarban is játszik. Ami változás történt ebben a kvartetben, az még a két régebbi tagról szeretnék egy-egy mondatot. Ronny Graupe gitáros szintén számunkra Németországba jött, szintén nagyon kedves, most fogunk megjelentetni egy Köp nevű kvartettől egy lemezt, annak az oszlopos tagja. És a Christian Weidner saxofonos, ő pedig szintén játszott már itt. Aki új viszont a zenekarban, az eredetileg Belgiumból származik, 10 éve Párizsban él, Jozef Dumoulin nevű zongorista. Én meghallgattam már ezt a lemezt, és nem akarom elkiabálni, de úgy gondolom, hogy a Melanoiának az egyik a legjobb lemezét sikerült felvennünk. Remélem, hogy ez a koncert után önök is ezzel az élménnyel mennek majd haza. Hölgyeim és uraim, a Melanoia.
Thank you. And good evening, everybody. We're very happy to be here in Budapest, at this wonderful place, Budapest Music Center. And yeah, I guess Boogie has started and has introduced the band. The band name is Melanoia. The name derives itself from a mix of melancholia and paranoia. And we've been here all week in this lovely city of Budapest. We've been rehearsing and recording our new album. So tonight is like a premiere concert of all new material that we've just recorded here in this beautiful hall next door. Tonight you're listening to, on guitar, Mr. Ronny Graupe. On alto saxophone, Mr. Christian Weidner. On piano and Fender Rhodes, Mr. Jozef Dumoulin. We started, the first piece is entitled simply Fast, Schnell, in German, Schnell, Fast. We're going to continue with the second piece of mine, which is entitled Coalescence. Thank you.
Thank you.
Thank you. That piece was entitled Train Ride, for a lack of a better word. It's still all, you know, it's very fresh material. And finding the right title is sometimes the most difficult part. And we're going to continue with a slow piece, which is a little an older song. And it's a homage to my ex-home country, I guess. I would say. I was born in Yugoslavia, but that place doesn't exist anymore. So here's a piece called Belonging. Thank you.
Okay, thank you. We will finish up the set with another new composition of mine. This one is entitled Five. Yeah, we'll take a short break after this 12 minutes and we'll be back for a second set. I might add at this point that we all have different CDs with us, especially this band has actually released an album for BMC. It's a very good album, I think. It's quite interesting because it's the band Melanoia with Quator Ixi, that's a French string quartet. We've released that last year. It's a beautiful album. You might want to check it out at the desk. And I guess we see you for the second set. Thank you. Thank you.
Thank you.
Hello and welcome back for the second set. We started the set with a piece of mine entitled Traum im Traum, Dream Within a Dream, you know, when you have different layers of dreams. And this is from one of my older records, also from Melanoia, which came out in 2013, I believe. Second piece was a composition by Ronny entitled MPO3. And we're gonna continue with another new piece of mine, which is called Metanoia. Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you very much. That was a piece entitled UCB, and it's dedicated to my girlfriend, who's sitting home and watching us on live stream. Hi. Wanna say hi? Yeah, we're gonna finish the concert with another song of mine. But first, I'd like to express my gratitude for the simple fact that we could stay here in this beautiful city for 1 week, rehearsing, recording, working, and playing for you tonight. And I think you guys need to know that this is quite unique. This is a quite unique situation for musicians in Europe, I would say. I don't know of any other club or institution that provides the same hospitality for once and the same musical environment, plus this really amazing recording studio next door, plus this beautiful venue, plus food every day. I mean, I could go on. I think I hope you are aware that you exactly know where you are. So this institution, Budapest Music Center, is really quite unique, and I hope you keep supporting it in terms of just coming to the concerts. It's very simple. So thank you to Bogi Tamás, he's already left to a party, I hear, and to Georgi Weidner for the invitation. And thanks to you guys for coming. One more time, you've been listening to Ronny Graupe on the guitar. Christian Weidner on the alto saxophone. Jozef Dumoulin on the piano. Dejan Terzic on drums and composition. Together we are Melanoia. Thank you very much.
Thank you. Thanks. We really appreciate that. And we, as a matter of fact, we still have another song. Again, this one is an older composition of mine. It's entitled Nothing Has Changed, But Nothing Remains the Same. Again, thank you for coming out tonight. And yeah, well, I see you around next time. Thanks for coming again. Thank you.